Mostani kis videónkkal szeretnénk bemutatni a Hűtőépítő Kft. Által gyártott Igludors nyílóajtóknak a beépítését. Nagyon fontos az, amikor bárki megveszi tőlünk, illetve elviszi a beépítés helyszínére ezt az ajtót, hogy ellenőrzön bizonyos dolgokat, mert egyébként, ha ezek az ellenőrzések elmaradnak, a beépített ajtó nem biztos, hogy funkcionálisan jól fog működni. Első és legfontosabb dolog, a beépített falszerkezetnél le kell ellenőriznünk azt, hogy ez függőlegesen áll. Ugye ez nagyon egyszerű, egy egyszerű vízimértékkel simán meg tudjuk nézni. Ha megfelelő függőlegesen áll a falszerkezet, akkor tudunk utána tovább jutni a dolgoknak. Nagyon fontos ez a folyamat, ugyanis ha a falszerkezet bármilyen irányban nem függőbe áll, hanem dől, a hozzáépített tokszerkezet és az ajtó nem függőbe áll, a nyíláskor akár szorulhat, vagy nagyon nehéz lesz kinyitni. Ezt nagyon fontos ellenőrizni. Ha meggyőződtünk arról, hogy maga a falszerkezet függőleges, akkor a következő lépés az ajtónak a kivágásának a meghatározása. Megtaláljuk azt a pozíciót, ugye, ahol nekünk szükséges ezt az ajtót beépíteni, ez mindig a helyzet határozza meg. Nagyon fontos az, hogy úgy jelöljük ki ezt a kivágást, hogy amit megkaptunk ajtót, azon van egy tokszerkezet, mivel tokszerkezetre szereljük az ajtónkat, megnézzük annak a tokszerkezetnek a beépítési méreteit. Utána, ha megvannak a beépítési méretei, meghatározom az ajtónak a függőleges pozícióját kivágáskor. Leellenőrzöm, itt már előre ki van vágva ugye a pozíció, tehát ezt nem szeretnénk bemutatni, de kirajzoljuk azt a méretet, ami alapján ki kell vágnunk. Kivágás után, mikor megvan a nyílásunk, szintén leellenőrizzük azt, hogy biztos, hogy függőlegesen állnak-e maga a kivágás a panelba, mind a két irányból. A felső vízszintes pozíció az annyira nem fontos, hogy az vízszintesen álljon, egy a lényege, hogy oda viszont a tokszerkezetünk beférjen. Megrendelés részére az Igludors ajtókat úgy szállítjuk, hogy tokszerkezetre vannak szerelve. A tokszerkezethez hozzá vannak fogadva a zárszerkezetek, illetve a tollozat, a zsanérszerkezet. Zsugorfóliával csomagoljuk, hogy a szállítás meg legyen könnyítve, menet közben ne tudjon sérülni maga az ajtó. Az első folyamat az, hogy ezt a csomagolást el kell távolítanunk, ki kell szabadítani az ajtót. Ilyenkor, amikor megvan, megfordítjuk a tokszerkezetet. És leellenőrizzük azokat a nyílásokat, ami nekünk nagyon fontos, már előkészítettük, hogy megfelelnek-e a kivágásnak, be tudjuk-e építeni magát a tokszerkezetet. Ha meggyőződtünk arról, hogy a kivágás megfelelő az ajtótok befogadására, be tudjuk építeni, akkor a következő folyamat az, hogy megfordítjuk ezt az ajtótokot, és az ajtótok külső felületén elhelyezzük azokat a pozícionáló furatokat, amikkel föl tudjuk majd magát a tokszerkezetet rögzíteni a panel fal szerkezetére. Ahhoz, hogy ez arányos legyen, be lehet mérni minden irányból, hogy lehetőség szerint ne úgy, ahogy a szél fújta oda, szóval a szél legyen, hanem meg kell próbálni minél precízebben, esztétikusan ezt kialakítani, ezt a furatsort, hogy a megrendelőnek is az igénye szerint azért egy esztétikus látvány legyen. Technikailag mi oldalanként a függőleges oldalon 5 furattal rögzítjük az ajtót, a vízszintes oldalon fönn a felső pozícióban pedig 3 furattal rögzítjük az ajtótokot a falra. Következő beépítési fázis, ha a tokszerkezetre feljelöltük a fogratoknak a pozícióját, hogy ezeket kifúrjuk. Gyakorlatilag az egész tokszerkezetet átmenőre 5 mm-es furattal felére kifúrjuk. Utána 13 fúróval a felső szerkezetét a toknak ki kell fúrni azért, mert majd a végén, mikor látni fogjuk beépítésre kerül a tokszerkezet, akkor egy dugóval, záró dugóval ezeket a furatokat lezárjuk. Következő folyamat, amikor megszabadítottuk ezt az alsó szállító keretet az ajtótoktól, a kivágáshoz hozzáillesszük, leellenőrizzük azt a pozíciót, hogy megfelelő a kivágásunk. Nagyon fölösleges munkát ne végezzünk, ha nem jó a kivágás, akkor sajnos ezen módosítani kell. Akkor van a szerencsésebb helyzet, hogyha kisebb a kivágás, mert ugye nagyobbat tudunk csinálni. A rosszabb pozíció az, amikor nagyobbra lett kivágva az ajtónak a pozíciója a panelszerkezetbe, mert már azon javítani gyakorlatilag lehetetlen.
Megfelelő a kivágásunk, illeszkedik a tokszerkezet a kivágáshoz, akkor a következő lépés az, hogy a tokon a belső felületét sziloplaszta, MS polimer vagy bármilyen más ragasztó tömítő anyaggal kihúzzuk, kitömítsük azért, hogy itt is légmentesen zárjon a tok maga a panelszerkezetre, illetve jobban rögzíteni, ne csak a csavarok, hanem maga a tömítő anyag is rögzítse a panelszerkezethez a tokot. Megtörtént a tok szerkezetnek a pozícióba való beállása, gyakorlatilag most még rögzítve nincsen, maga csak a ragasztott tömítőanyag tartja a pozícióba. Nagyon fontos, hogy mindig a tok szerkezetet úgy állítsuk be, hogy először azt az oldalt, ahol a zsanér pozíció furatai fönt vannak, azt állítsuk be függőlegesen. Ha meggyőződtünk arról, hogy a zsanér oldali tokszerkezet függőlegesen áll, akkor most már fixen le lehet rögzíteni csavarkötéssel a panel szerkezethez, vagy éppen a fogadó szerkezethez, amihez a tokszerkezetünk illeszkedik. Következő folyamat, kirögzítettük ugye a zsanér oldali tokszerkezetet, gyakorlatilag innentől fogva párhuzamos kell mérni, meg kell néznünk azt, hogy a nyílásunk párhuzamos. Hol tudjuk kezdeni, nem legalól, ugye ahol még mozog a szerkezet, megmérjük a legelső pontját fölülről, és utána ezt a párhuzamosat levetítjük alulra, és felfogadható most már fixen akkor, ha megfelelően párhuzamos a komplett tokszerkezet. Felhelyeztük az ajtónak a külső tokszerkezetét, innentől a következő lépés a belső letakarások, a kivágásnak, a habkivágásnak vagy egyéb más falszerkezetnek a letakarásai. Most a belső tokprofilt fogják felrakni, valamint le fogják zárni, ledugózzák ezeket a furatokat, amit az előbb beszéltünk, illetve a pozíciónak a rögzítésére szolgálnak, leveszik azokat a fóliákat, védőfóliákat magáról a tokszerkezetről, ami eddig az volt hivatott biztosítani, hogy ne sérüljön maga a szerkezet. Elkészültünk a tokszerkezetnek a beépítésével, egy pár szót gondolatban azért hagyj szóljak róla. Mivel hűtőterekről beszélünk, nagyon fontos az a funkciója ennek a tokszerkezetnek, hogy a belső ideglevegőt vagy hőmérsékletet ne hozza ki a külső felületre. Jelenlegi típusainknál, az iglódós ajtóknál ABS PVC tokszerkezetet alkalmazunk. Ennek az egyik jellemzője az, hogy teljes hőhíd megszakítás van. Maga a PVC szerkezet nem fogja kihozni a beltéri akár -22-24 Celsius fokos hideget, a külső akár +30 vagy 35 fokra. Tehát magát a tokszerkezet nem fog párásodni, nem fog páralecsapódás lenni. Ezért ezeket a tokszerkezeteket külön nem kell fűteni. Igaz, hogy a pozícióban, mint itt látható, megvan a fűtőszárnak a helye, és ez azért nagyon fontos, ugyanis ezeket az ajtókat nem csak normál pluszfokos hőmérsékletű, vagy -18, -20 fokos hűtőkamráknál használjuk, hanem vannak úgynevezett ultramélyhűtő vagy sokkoló kamrák, ahol előfordulhat a belső hőmérsékletben a -30, -40 vagy akár a -50 Celsius fok is. Abban az esetben viszont már magát a tokszerkezetet is meg kell fűtenünk, föl kell fűtenünk, hogy a párakicsapódás, kondenzáció ne jelenjen meg rajta. Következő lépés, ugye föl van most már rögzítve a tokszerkezetünk stabilan a helyén áll, magát az ajtólapot kell hozzá fölfogatni. Könnyű a dolgunk, illetve nagyon egyszerű, ugyanis gyári körülmények között, mint látható volt az elején a csomagolásban, már maga az ajtólap pozícióba föl volt helyezve erre a tokszerkezetre. Most ezeket a pozíciófuratokat kell csak gyakorlatilag megtalálnunk, és abba a pozícióba fölhelyezni magát az ajtólapot. Megtörtént az ajtónak a provizorikus rögzítése a tokszerkezetre, gyakorlatilag a előre kialakított pozíciókba, csak ez a helyszínen nem mindig megfelelő. Ilyenkor kell ellenőrizni a szerelőnek azt, hogy a tokszerkezeten, illetve a földhöz való zárása megfelelő, és úgy tud utána a 3D-s, vagyis minden irányba állítható zsanéron azt a pozíciót beállítani, ami ott a helyszínen megfelelő. Nagyon fontos már a beállított ajtónál még azt is ellenőrizni, hogy alulról a szoknyagumi fölzárja arra a felületre, ahova magának föl kell zárni az ajtónak, illetve amikor nyitjuk, a felületen nem érintkezik vagy súrlódik. Ha ez a probléma előadódik, hogy súrlódik a felületen, vagy az ajtó nincsen jó beállítva, vagy maga az a talaj, ahol került az ajtó, az nem vízszintes síkfelületre lett kialakítva. Ennek a javítása gyakorlatilag azt mondom, hogy lehetetlen.
Ha pedig maga az ajtó van rosszul beállítva, akkor még a zsanírzaton minden esetben tudunk állítani, megfelelően nyíljon az ajtó. Az ajtókat sikerült beépíteni, most már nincsen más hátra, egy-két esztétikai műveletet kell elvégeznünk, gyakorlatilag az utolsó fázisokat, a zsanírok pozíciójában a takarókapakokat fölhelyezni, a fóliát eltávolítani egy védőfólia, illetve azokon az éleken, ahol egyébként még pára, diffúzió vagy bármi történhetne, szilokasztömítést kialakítani.